Poprosím redaktorov verejnosť. Krajský súd v Bratislave ako odvolací súd v žalobe o neoprávnený zásah do dobrej povesti právnickej osoby rozhodol tak, že v časti ospravedlnenia je odporca povinný do 15 dní od právoplatnosti rozsudku zaslať navrhovateľovi písomné ospravedlnenie. V časti primeraného zadozučinenia v peniazoch odvolací súd návrh zamietol. Dôvodom rozhodnutia odvolacieho súdu je, že podľa jeho názoru bol uvedený výrok zásahom do dobrej povesti právnickej osoby, preto je odporca povinný písomne sa ospravedlniť. V časti primeraného zadozučenia v peniazoch podľa názoru súdu neboli preukázané navrhovateľom v celom konaní negatívne dôsledky zásahu do práva ochrany dobrej povesti právnickej osoby. Rozsudok odvolacieho súdu je právoplatný doručením účastníkom konania. Myslím, že ešte teraz je to celkom predčasné hodnotiť. Ja si myslím, že odvolací súd vyslovil názor, respektíve rozhodol tak, že odporca svojím výrazom, že Slovenská národná strana je fašistická, zasiahol do právom chránených práv navrhovateľa, teda Slovenskej národnej strany, s tým, že nepostačoval za dostatočné alebo spôsobile ohroziť Slovenskú národnú stranu takýto výraz proste v jej konaní. Myslím si, že slovo fašistická strana je dosť tvrdý výraz a bolo to komentované nakoniec i v tomto rozhodnutí odvolacieho súdu, že neuznal za vhodné nemateriálne odškodniť Slovenskú národnú stranu. Je to jeho názor. I keď je uvedené, že proti tomuto rozhodnutiu už nie je možné podať riadny opravný prostriedok, vzhľadom k tomu, že bol zmenený rozsudok prvostupňového súda, môže účastník konania podať ešte mimoriadny opravný prostriedok, to je dovolanie, a o tomto budeme zvažovať po doručení rozsudku, písomného vyhotovenia rozsudku Krajského súdu, ako budeme postupovať ďalej. Nie, teoreticky je možné podať dovolanie proti tomuto rozhodnutiu, je to mimoriadny opravný prostriedok a bude o tom rozhodovať Najvyšší súd, ak niektorý z účastníkov dovolanie podá. Súd uznal, že navrhovateľ v svojich požiadavkách prekročil všetky normálne rámce. Čo sa týka ospravedlnenia sa, samozrejme v tomto prípade dochádza k určitému obmedzovaniu slobody prejavu, ale samozrejme treba počkať na doručenie rozsudku a potom sa rozhodneme, že či urobíme ešte nejaké ďalšie kroky, ktoré sú možné alebo nie, ale musíme počkať na doručenie rozsudku. Samozrejme, neuložil mi súd, aby som to uľutoval. Peter Kubík sa volám. Čo bola podstata vašej obhajoby? Rozsudok súdu prvého stupňa bol zmenený zásadným spôsobom. V zásade na tom, že obmedzenie slobody prejavu, tak ako bolo uvedené v rozhodnutí súdu prvého stupňa, nie je prípustné. Nie je prípustné podľa článku 10 Európskeho dohovoru o ľudských právach. A takisto na tom, že navrhovateľ nepreukázal, že by mu vôbec vznikla nejaká konkrétna újma výrokom, ktorý pán Duraj predniesol. Ste spokojní? Z polovice. Budete odvolať? Odvolanie nie je možné len uvažovať o dovolaní. A oboznámime sa s dôvodmi v písomnom vyhotovení. Jednoducho súdy majú právo za určitých okolností obmedziť právo na slobodu prejavu, pokiaľ dojdu v rámci nejakých zákonných mantinelov, aj teda mantinelov daných medzinárodnými dohovormi, k tomu, že došlo k neoprávnenému výkonu alebo nejakému excesu. Z odôvodnenia súdu, tak ako bolo prečítané, vyplýva, že súd zastával práve ten názor, že došlo k takémuto excesívnemu výkonu práva, ktorý teda narazil zase na právo opačnej strany.
Čiže áno, o obmedzenie práva na slobodu prejavu ide. Je možné, že ide aj o obmedzenie legitímne a posúdenie tejto otázky naozaj budeme vidieť až z písomného vyhotovenia. A másodfokú bíróság döntése messze menően szakszerűbb, mint az elsőfokú bíróságnak a döntése volt. Tulajdonképpen egyetlen egy dolog, amit lehet kifogásolni, az az, hogy bocsánatkérés, amire kötelezett a bíróság, az tulajdonképpen bizonyos mértékben a szólásszabadságnak a korlátozása. És a döntésnek a indoklásában szerepel egy nagyon érdekes fordulat, mégpedig az, hogy azért kell bocsánatot kérnem a Szlovák Nemzeti Párttól, mert a Szlovák Nemzeti Párt nem fasiszta párt, és azért nem fasiszta párt, mert Szlovákiában a belügyminisztériumban be van jegyezve, és ha be van jegyezve, akkor az alkotmány szerint ez nem lehet fasiszta párt. Ez egy olyan indoklása a döntésnek, amely fölött igazán el kell gondolkozni, de nem csak jogi vonatkozásai fölött, hanem a politikai üzenete fölött is. Ugyanis nem régen az a politikai párt, amelyet úgy neveztek szlovákul, hogy Szlovenská Pospolitosť, ami magyarul körülbelül annyit jelent, hogy a szlovák közösség pártja, és ez a párt is be volt jegyezve, és mikor elveszítette a politikai támogatását éppen a Szlovák Nemzeti Párt részéről, mert rossz fényt vetett a Szlovák Nemzeti Pártra, akkor egészen gyors menetben betiltották, és nem a bíróság tiltotta be, hanem egyszerűen a belügyminisztérium kihúzta a jegyzékből. Meg kell dicsérnem a bírói tanácsnak az elnökét, sokkal-sokkal szakszerűbben döntött, mint az elsőfokú bíróságnak a döntése volt, és hát én meg is értem, hogy nagyon nehezen hozhatott volna olyan döntést, hogy nem írja elő a bocsánatkérési kötelezettséget. De éppen ezt a részét kell végig gondolni, hogy teszünk-e még mondjuk a legfelsőbb bíróság irányába valamilyen lépést, miután kézbesítik a másodfokú bíróságnak a döntését. Tehát ennek a következményeit kell mérlegelni, hogy el szabad-e fogadni a szólásszabadság korlátozást, akár ilyen mértékben is, vagy sem. Igen. A Szlovákia eddig minden ilyen jellegű pert az Emberi Jogi Bíróságon Strasbourgban elvesztett. Hogyha önmagamat korlátozom, az egy más dolog. Tehát, hogyha én jutok arra a döntésre, amire egyszer én már eljutottam még a bírósági ügy keletkezése előtt, amikor felszólított engem a Szlovák Nemzeti Párt, én eljutottam arra a döntésre, hogyha a párt elhatárolódik az elnökének a magatartásától, magyar ellenességétől, cigány ellenességétől, és a konkrétan idézett szavaitól, akkor én hajlandó vagyok a Szlovák Nemzeti Pártnak bármelyik képviselőjével kiállni egy nyílt fórum elé, és ott egyrészt bocsánatot kérni a párttól, párt tagjaitól elsősorban, másrészt közösen elítélni minden szélsőséget. Erre én hajlandó voltam akkor, és ezt meg is írtam nekik levélben, de ők erre nem válaszoltak nekem, hanem bírósági ügyet csináltak belőle. Tulajdonképpen most voltam itt alperesként. Egyszer már voltam a másodszori szabadonbocsátásom után, amikor bíróságilag kértem vissza azokat az anyagokat, amelyeket tőlem a rendőrség a házkutatás alkalmával elvitt, illetve kértem kárpótlást az államtól azért a 470 napért, amit börtönben töltöttem, de akkor ezt a keresetemet elutasították. De hát ez is polgárjogi ügy volt. Büntetőügyben azóta nem jártam, polgárjogi ügyben pedig most másodszor. És ennek van egy pikantériája, hiszen amikor az elsőfokú bírósági döntés született ebben a mostani ügyben, az pontosan napra 25 évvel
később volt, mint az első bírósági tárgyalásom, éppen ebben az épületben.